sportosat. Híradónk vendégei Bibliák István rally versenyző, navigátor, valamint Dankó Attila IBG Kft. Ügyvezetője, a csapat menedzsere. Szervusztok! Szervusz! Hát először is üdvözöllek az élők között. Köszönöm szépen! Mert ugye egyes hírek szerint áprilisban? Április 7-én. Gondolom megjegyezted örökre ezt a számot. Igen, a sokadik születésnapom. Egyes hírek szerint Gyarmati Ariellel együtt olyan súlyos balesetet szenvedtetek versenyzés közben. Hát igen. Amiből állítólag csodával határos módon tudtatok felépülni, igen, és megmaradni. Igaz ez a hír? Ez így van. Április első hétvégén került megrendezésre az Eger Rally, és a Rally 2-es bajnokság nyitó futamát abszolútban vezettük. A harmadik gyorsági szakaszon következett be ez a baleset. Azt kell róla tudni, hogy egy nagyon tempós rész végén volt egy T-elágazás, ahol jobbra el kellett volna fordulnunk, és több mint 200 km per órával érkeztünk meg a féktábra, ahol ugyanis nem volt fékünk. Ez, amit éppen látunk, az előző gyorsági szakasznak, a második gyorsági szakasznak egy része. Sajnos egy műszaki bemű miatt nem volt fékünk, felforrósolt a fékolajt. Még nem éreztétek? Nem volt érezhető belülről, mivel itt a tempós részen nagyon sokat mentünk padlón, és volt ide a féknek fellevegősülni, felforni a fékolajnak, és amikor 200 fölött odaérsz egy féktávra, és amúgy is egy kiszámolt féktáv volt az, akkor ugye méterek nagyon szaladnak. És amikor rálépett az Ari a fékre, ordított, hogy nincs fék, visszaengedte, megint rálépett, megint pumpált egyet, onnantól már volt fék, blokkolt minden egy kerekünk, de akkor már késő volt. És egy 140 körül tempóval becsapódtunk frontálisan a szemközti falba. Ez egy ilyen 30 G körül lassultunk, az, amit tudni kell. Ez egy ilyen földfal volt, ugye? Igen, egy földfal volt, ez volt a szerencsénk. Ez volt a szerencsénk. Valamennyire elnyerte az energiát ezek szerint a föld. Ha beton lett volna, akkor az jobban kihat rátok, akkor az az energia. Akkor már nem beszélgetünk. Igen. Tehát akkor már nem beszélgetünk, éppen a képen az autónknak a maradványait látjuk. Picit az autó el is fordult balra, tehát a motor a jobb elő volt a lábamnál, a versenyütem megtalálható. Amit tudni kell, hogy sokan kérdezték, hogy miért húztam ki az Arielt a kocsiból, mivel gerincsérülései voltak, az autó rettentesen füstölt. Egy ilyen baleset után nagyon sok a rallyhoz értő ember, a műszaki mentéshez értő ember, az emberek száma nagyon meggyarapszik. Uh-huh. Hirtelen sok-sok 10-100-an értenek az interneten ahhoz anonim nevekkel, hogy akkor most mit kellett volna csinálni, hogy kellett volna csinálni. Csak ugye azt nem látták, hogy az Ariel már a bal térdemen ült, mire én kikötöttem magam, és az autó nagyon füstölt, tehát senki nem jelentkezett arra, hogy visszamászik érte. Tehát megtörtött a becsapódás. Igen. Mind a kettőt áramtalanítottam az autót. Mind a de te ott maradtál az ülésbe? Persze, én az ülésben maradtam, az Ariel hamarabb elkezdett kimászni. Ő elkezdett kimászni. Igen, igen, igen. És mire én kicsatoltam magam, kinyitottam az ajtót magam mellett, szerencsére nyílt az ajtóm. Igen. Ugye bal oldalt ő megpróbált kimászni, csak ő nem tudott, mert a földfalra így ráfordult az autó. És akkor ment a te irányodba. Igen, jött az én irányomba, itt ült a bal térdemen, én kimásztam és kihúztam az autóból. Tehát senki nem jelentkezik arra, hogy egy 400 fokon izzó autóba visszamászom bárkiért. Tehát még a tűzállóverál is van rajtam akkor sem. Fájdalmat akkor adott pillanatban éreztél? Vagy nem, semmit nem éreztem. Azt látom, hogy kezemből ömlik a vér, tehát... Helyzet olyan volt, hogy fájdalmat nem éreztél, csak mentettél. Mentettem, és akkor utána egy kb. 5 másodpercem után az Arielt elvették tőlem, mert elkezdett fájni a mellkasom, miközben emeltem ki az autóból. Utána egy 5 másodperccel levettem a sisakomat, őt lefektették a földre, az útra, az autó mögé, és akkor kezdtem érezni egy hatalmas nyomást a mellkasomban, hatalmas nyomást a fejemben, kicsit szédültem is, és elkezdtem mászkálni. Ekkora már megérkezett a másik versenyautó, aki jött mögöttünk, őt megállították, utána megérkezett a harmadik versenyautó is. Visszamentem az autóhoz még a becsapódás után, és felkapcsoltam, van egy nagyon jó eszköz benne, amit megvettünk év elején bele. Ez egy GPS alapon SOS jelet leadó készülék. Ez ugyanúgy néz ki, mint a vadászgépekben, mint amik jól adja a bombát effektíve. Azt kell tudni, GPS jelen keresztül ezen a csatornán kommunikál, leadtuk a vészjelet, jött értünk a mentő. Miután leültettek, lefektettek a mentőautóban, onnantól már nem tudtam mozogni. Tehát onnantól elmúlt a akkori stressz, és akkor onnantól már a fájdalom mindenhol, és akkor vittek is minket a kórházba.
Te milyen sérüléseket szenvedtél konkrétan? Nekem komplett felsőtesti zúzódásom lett, azon kívül, hogy szétment a bal kézfejem. A májam, a légcsőm zúzódott, törött a bordám, ez még 6 héttel derült ki a baleset után, a szegcsontom törött el. Úgyhogy azért most még van a kardiológiai problémáim is, amik úgy idővel előjöttek, mert ezt jósolták az orvosok, hogy ennek lesz egy pár hónap lefutás ennek, és akkor jönnek elő a komolyabb problémák. Én ennyivel úgymond megúsztam, az Arielnek sajnos eltört a bal lábfejbe 3 csont, plusz az egyes csigolyáján volt egy kompressziós törés, egyes gerinc csigolyáján, ugye az erőkar, az kitámasztott ő is lából, az ott ért véget, az egyes csigolyánál neki, medence csontban. És ő hogy van most? Nagyon jól van, szerencsére, mind a ketten felépültünk. Új autó készen van, szerencsére azt lehet mondani, hogy a partnereink kitartottak mellettünk. Jó, hallom, versenyezni akartok? Igen, szilveszterre alig következik. És ott akarsz lenni? Én nem bent fogok ülni, én kintről támogatom az Arielt egyenlőre. A jövő év az még hogy lesz, az kérdője. Ariel kocsiba ül? Igen, persze. Ő már ment is az évben. Egy, körülbelül másfél-két hónappal ezelőtt. Kategória második címet ezüstérmet sikerült megszereznie. Rally 2-ben? Nem. Ez egy kis olyan sprint verseny, meghívásos verseny volt Árdándon, és ott szépen. Tehát egy kisebb versenyben, de azért már vissza. Persze, ki kell próbálni az új autót. És te? Versenyeztél már? Igen. Az Eger Rally után egy 5-6 héten megrendezésre került a Miskolc Rally, és ott kaptam egy utcai autót, amivel előfuthattunk. Ott az egyik sportcsatornának a riportere volt a pilótám, aki egyébként a Rally Tour bajnokságnak egy pilótája, többszörös bajnok pilótája, és együtt mentünk. Együtt teljesítettük az öngyorsági szakaszt. Félelem volt benned? Nem. Semmi. Viszont rettenetesen gyenge voltam. Tehát annyira gyenge voltam, hogy etapokon elaludtam az autóban, és aludtam többször. Attila, akkor már támogattátok, mikor megtörtént ez a baleset? Igen. Mit szóltál a hírharra? Végülis ez már a második évad, amikor együttműködünk. Hát első pillanatban nagyon aggódtam természetesen, tehát minden gondolatom azon volt, hogy vajon hogyan ússzák meg, milyen sérülések lesznek. Tehát mindenképpen ugye a személyi sérülések azok a legaggasztóbbak. Aztán ugye amikor láttam, hogy azért viszonylag ekkora nagy balesetből és jól kimásztak, jól sikerült tulajdonképpen tűnök, akkor nyugodtam csak meg. De ez eléggé nagyon komoly helyzet volt. És jól hallom, meg se fordult a fejedbe, hogy ott hagyd őket? Abszolút nem. Nem, egyáltalán nem. De miért nem? Partnerünk sem. Hát először is mi nagyon régi barátok vagyunk. Tehát mi az Istvánnal 2005 óta tartjuk a kapcsolatot. Mind üzleti szinten, mind baráti szinten. Úgyhogy ez egyáltalán nem fordult meg. Azon kívül engem úgy mutattál be, mint ügyvezető, igazgató, de autósport rajongó is vagyok. Legfőképpen... De csak rajongó, nem is ültél soha autóban, nem is versenyeztél? Nekünk volt Istvánnal még a kezdetén egy rövid kis rally korszakunk, na, amikor közösen ladáztunk. Te voltál pilóta. Én voltam a pilóta, az István navigált, de aztán úgy hozta a sors, hogy én átmentem pályaversenyezni. Hát én jelen pillanatban 2008 óta amatőr szinten természetesen, de aktívan pályaversenyzünk. És az jó? Igen. Biztonságosabb. Egyrészt biztonságosabb. Itt láttunk azért képeket. Tehát ekkora volumenű képet szerintem nehezen lehetne pályán produkálni. Bár nekem is volt esésem pályán, a Szlovákia ringen, de érdekességképpen levezető körön, tehát egy olyan 110-nél, egy kanyar után eltörött, tehát technikai hiba volt, eltörött az egyik tartókar a hátsó futóművön, és akkor csináltam egy ilyen dupla piruettet, és összetörtem az autónak az elejét is, meg a hátát is. Tényleg itt kiderült, hogy mi volt a gond a fékkel? Igen. Kiderült. Tehát a fékbetéteti gumikarmantyú neki nyomta a fék tárcsának, és ugye ezért ford fel a fékolajunk, és fellevegősödött a fékrendszerünk. Ezért nem lehet senkit hibáztatni? Magunkat tudhatjuk hibásnak az egészben, tesztelnünk kellett volna a verseny előtt. Időnk nem volt.
Aha, tehát beülni, menni, kipróbálni. Igen, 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 egy 30-40 kilométert mennénk, alaposan lézeres hőmérővel mérni a féktárcsákat, mérni a gumikat, mérni a felniket belülről. Szoktátok egyébként? Nem, de most már fogjuk januártól, nincs mese. Drága tanulópénz volt. Elég drága. Elég drága. Azt lehet, hogy majdnem az utolsó tanulópénz lett, de gyorsabban repült még az őrangyarunk tőlünk, mint ahogy mentünk. Még lehet, hogy még van valami feladatotok. Igen. A földi. Igen, így igen, van. Igen. Így van. Ariel ugye sikeres apuka. Én szeretnék azzá válni hamarosan. Úgyhogy azért vannak terveink. Vannak terveink, vannak az autósporta is terveink, továbbiakban is. Úgyhogy ezek szerint teszünk-veszünk. Attilával közösen, ugye? Így van, természetesen. Tehát maradtuk akkor. Abszolút mértékben. Így van. Igen. Így van. Amit vállaltunk abban, én úgy gondolom, hogy hiány nincs. Tehát maximálisan eleget teszünk a Attila felé által felénk támasztott követelményeknek. Van valami elvárás velük szemben? Vagy sosincs? Menjetek, érezzétek jól magatokat, és akkor A maximum az elvárás természetesen, tehát a cél az mindig egyértelmű, célba érni, és a lehetőleg az első 2014-ben helyen. Mi az elvárás velük szemben? Hát 2014-ben szeretnénk végül is azt, ami ennek a két évnek is volt az elvárása, tehát egy abszolút bajnoki cím. Rally 2-ben? Vagy hol? Igen, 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 az Ariellel még nem sikerült ezt véglegesítenünk, hogy most Rally 2, Rally Tour, hogy hol lesz ez. Valószínű Rally 2 lesz, akkor ott még most mennek a hajhúzogatások, hogy az értékelés, akkor abszurdban leszünk értékelve, vagy csak kategóriában, ugye ezek a nagy túrautók. Bocsáss meg, de ugye ezt jobban tudod, mint én, ugye most igen. Még itt még szabálymódosítás, változás, várható lulóerő, stb. Igen, stb. Igen, igen, igen. Amíg ugye még sok minden meghatározhat. Meg ugye a Rally Tourának ugye ebben az évben nagyon kevés versenye volt itt, abban a térségben, ahol ti is vagytok. Úgyhogy lehet, hogy az is átíródik, átrendeződik, tehát most még eléggé képlékeny itt a MNIS-nél most, hogy igen, igen. Merre hány méter. Folyamatosan változnak a szabályok, nem biztos, hogy rosszat, nem biztos, hogy jót akarnak vele. Nem tudom, kártyák mögé nem látok be, várom a végeredményt. Hát a Rally 2-ben abszolút bajnoknak lenne olyan rossz. Nem olyan rossz, igen. Azért az... Jó, hát lesznek ellenfelek ott, Kunc Dezső, Órai Balázsék, tehát akik szintén... Jó. Ha bár, lehet, hogy eddig is voltak ellenfelek. Fölmegy a Rally 1-be, ki tudja. Csak most hirtelen két abszolút bajnok nevé jutott eszembe. Igen, figyelj, én annyit szeretnék ehhez egy ilyen kis háttérjegyzetként hozzáfűzni, hogy az Ariellel ahány verseny eddig célba értünk, mindenhol nyertük a kategóriát, és abszolútban előkelő helyen végeztünk. Azért ezt tudom. Akkor ők remegjenek. Igen. Igen, ez így van. Mi igaz abból, hogy jártad, vagy nem tudom, hogy lehet, hogy járod is a kórházak? Egy kórház az, ahol engem gyermekkoromban ápoltak, és kihasználva ezt, hogy autóversenyzek és ismertek. Kórházban? Bocs, mi történt? Gyermekkoromban. Volt egy allergiám. Uh-huh. Volt egy allergiám, ami aztán kicsit szövődményes lett, és meggyógyítottak. Uh-huh. Akkor nem bicikli baleset, semmi nem, ilyesmi? Nem. Tehát nem pláza baleset, hanem egy komoly problémám uh-huh. volt, egy légúti allergiás rohamok voltak, és kigyógyítottak belőle. Egy Miskolci. Igen, igen, a Miskolci Gyermekkórház, a GYEK-nek adományozok minden évben, illetve szervezek egy jótékony játékgyűjtést. Aha. Mert én úgy gondolom ezt, hogy a gyermekeknek odaadom a játékot, plusz minden nemű felajánlást, amit az emberek odatesznek. És ez mikor? Ez folyamatosan, vagy bizonyos időszakban van a gyűjtés? Ez mindig Miskolcra, amikor szervezem meg. Uh-huh. Az egyik helyi bevásárlóközpontban kitesszük a versenyautónkat, és az egyik ott üzemelő játékbolt csökkenti a játékok árát, akciós árakat, uh-huh. akciós csomagokat készít. Ezeket meg lehet venni, és én verseny után pedig, igen. Az összes partnerünk, beleértve Attilát is, és cégét támogat minket ebben. Nagyon nagy összegű felajánlásaink jönnek. Tehát elsőben összejött közel 4 millió forint, uh-huh. ebben az évben pedig majdnem 1,5 millió forint az, amivel tudtam támogatni a uh-huh. gyermekkórház lakóit. Milyen a visszacsatolás? Milyen a másik oldalról a vízhang? Mennyire fogadják körülmel, mennyire van erre? Teljesen, igen. Teljesen. Még így is mondják azt, hogy esetleg egy kis gyermek szobabicikli jó lenne, még ez jó lenne, az jó lenne. Én ennyit tudok hozzátenni. Energiáim nekem is végesek. És ti mit tudtok hozzátenni? Ugye akkumulátort nem nagyon lehet hozzátenni. Így van. Tehát mi ipari akkumulátorokkal foglalkozunk, ezt egy átlagos család nem igen tudja felhasználni.
Tehát mi végül is tényleg így áttételesen, anyagilag, uh-huh. így van, és ezeket az akciókat támogatjuk. Így van. Akkor minden évben akkor a Miskolci Gyermekkórházat. Így van. Mióta is? Most már, ez a második másik, év. Ez a második év, és jövőre szeretnék egy hasonlót. Az mikor még lesz? Megnézted már versenynaptárt? Nem. Még nem néztem a versenynaptárt. Mert ugye hát akkor attól függ, a versenynaptártól függ, ugye mikor volt a Miskolc rally. Igen. Vagy tavasz, vagy kora ősz. Tehát általában ez a két dátum szokott lenni a Miskolc rallinak. De most reméljük, hogy visszatér a tavaszi dátum, tehát akkor maradunk tavasszal, és akkor újra meghirdetjük, és akkor interneten publikáljuk ezt. A sportágod hogy fogadta a balesetet? Milyen reakciók voltak? Hát érdekes volt, mert ha azt mondom neked, hogy engem végülis megrázott mindenkit, mert utoljára ekkorát ugye a kazármikék estek annó Pécsen, őket egy beton árok állította meg, egy kapubejáró, egy beton kapubejáró, tehát az övék az még durvább volt, az Asinak is volt egy brutál nagy balesete Murván annó. Azt mondom, hogy top 3-ban benne vagyunk, mindenkit megrázott. Engem hazaengedtek a kórházból, másnap reggel 8-tól délután 3-4-ig folyamatosan telefonáltam. Tehát mindenki érdeklődött, mindenki írt, mindenki hívott, ami nagyon jól esett. Nagyon jól esett, és mindenki azt várta, hogy épüljünk fel és üljünk vissza. Ugye itt autóversenyzőkről van szó, tehát nekünk a vérünkben a versenyzés. Akkor végül is egy család voltatok. Igen, rallisport egy. A rallisport, és ilyenkor mindenki összefog. Tehát itt persze van egy minimális széthúzás, ellenfelek vagyunk a pályán természetesen. De ha beüt a krak, akkor összefogás. Igen. Ha tényleg jó esetben megálltak, kérdezősködtek, mit segítsenek. Tehát ez nagyon jó volt. Nagyon jó volt, és köszönjük is azoknak, akik ott segítettek a balesetünkkor. Mert mindenki segíteni akart. Ebből a balesetből lehet tanulni? Tehát, hogyha majd jönnek a fiatal rallisok, és ugye előveszik, hogy nagy baleseteket, mi történt, hogy is, hogyan lehetne megelőzni. Tehát lehet ebből tanulni? Persze. Lehet. Ellenőrzés, ugye? Igen, az ellenőrzés, ez nem egy buta dolog, ellenőrizni kell. Folyamatosan a hőmérséklet és a számadatokat, tehát azért nagyon sokat elárulnak, hogy hol lehet esetlegesen probléma. Persze, segítünk mindenkinek. És nekik nem mondtuk azt, hogy eltitkoljuk az információt előle. Nagy volt a riadalom a kocsiban? Nincs időd megijedni. Idő sem volt megijedni. Nincs időd megijedni. Tehát egyet kell tudni, hogy azért odaérkez egy féktávra 200 fölöttén, 203-4-5-6 km/órával mehettünk akkor, mert negyedikben megy az autónk 195, és itt már ötödikben lobogtunk. Megérkezünk az Ariel Orrit, hogy nincs fék, szalagkorlát, gumisor, csattanás. Tehát ez körülbelül egy ilyen másfél másodperc volt az egész, kettő másodperc. Fogni, mi történik. Felfogtuk sajnos. Utána volt érdekes, tehát akkor kimászni ott belőle, nagyon kemény volt. Utolsó kérdés ezzel a tragédiával kapcsolatban, hogy álmodsz még vele? A hang nagyon sokat előjön, sajnos. Mármint a csapódás? A csattanás hangja, meg az Ariel hangja, hogy ordít, hogy nincs fék. Tehát ez nagyon sokat előjön nekem. Ez nagyon sokat előjön. Tehát plusz egy a mellkasomban a fájdalom, tehát amit akkor éreztem. Bízom benne, idő meggyógyítja ezt a sebet is. Gyógyul szerencsére. Egy-két győzelem, és akkor úgy minden majd átfordul jóra, nem? Persze. Van még a kupáknak hely otthon. Tehát... Attila azt elárult, hogy pályán versenyzel. Igen. Milyen eredménnyel? Mi ez a Le Mans széria van megrendezve amatőr szinten, cseh pályákon és a Szlovákia ringen. És milyen autóval? Mi is egy M3-as, tehát E36-os M3-as, csak pályaversenyzésre kihegyezett verzióban versenyzünk. Sajnos kicsi a konkurencia, tehát meg kell mondanom. Tehát, hogy általában a kategóriánkban csak egy olyan 5-6 autó szokott összejönni. Tehát itthon kevés a pályaversenyző? Így van, minthogyha. Tehát amatőr szinten viszonylag kevés a pályaversenyző. De ez ilyen nem úgy kell elképzelni, mint Amerikában, ugye, a pályaversenyzés? Nem. Ez tényleg Le Mans. Tehát 8-12, illetve idén volt először egy 24 órás verseny. És hát az 5-6 autóból biztosan első-második helyen
szoktunk célba érni. És ez jó? Ez csak hobbi a sport szerintem. Ez abszolút teljesen így van, ez hobbi szinten. Hát magunkkal versenyzünk, az idővel. De itt nem lehetne feljebb lépnetek? Biztos lehetne följebb lépni, csak az már azért anyagilag picit zúzós. És ez tényleg hobbi szinten végezzük, magunk ellen, az idő ellen versenyzünk. De milyen érdekes, hogy van csapatod, és mégis segítesz mást is. Így van. Ezért mondtam, hogy az autósport, ez ritka. Autósport szerelmese vagyok. És azért őszintén szóval meg kell mondani, hogy a rally azért az a király. Tehát, az biztos. Tehát pályaversenyzés is jó, mert azért aki már ült pályaautóban, igaz, hogy nincsenek fák, nem lobogsz a fák között 190-nel, de ott tényleg állandóan a határon kell menned, állandóan a csúszás határon mész tulajdonképpen, úgyhogy ennek is megvan a maga kis varázsa. Nem fogsz visszülni? Akár a rally túrába? Nem? Kérdés. Ez egy nyitott kérdés. Igen? Tehát ez nincs lezárva. Ez abszolút nincs lezárva. Fogadjuk, István egyszer-kétszer ezt szóvá teszi időnként, ugye? Csábítod a rallyba őt is. Beszélünk róla. Ez egy nagyon aranyos módon van nekem szóvá téve. Van otthon egy 40-es táblám, amit a 40. születésnapomra kaptam az Istvántól, és arra az van ráírva, hogy örök navigátorod. És ez nagyon kedves ajándék egyrészt. És hát egy mementó is, és egy figyelmeztetés, hogy... De akkor lehet, hogy 2014-ben csak úgy próbaképpen? Az túl közel van azért szerintem. Túl közel van? 2014. Bár mondjuk próbaképpen, azt nem, az nincs kizárva. Arról egy tesztről, arról lehet szó. Hát igen, jó ez a rally sport, de? Egyértelműen. Há, balesetet, azt el kell felejteni. Azt el kell felejteni időben, persze. És hogy Attila is mondta, tehát más a kettő azért, tehát teljesen más, egy pályaversenyzés. Mm. És hogy egy kicsit jobban képbe hozzam a nézőket, tehát az Attila azokon a pályákon is versenyzik, ahol a túrautó világbajnokság megy. Mm. Tehát például egy brünni pálya, azért, vagy a Szlovákia ring. Igen. Tehát azért nem annyira amatőr ez az amatőr dolog. Igen. Sikerült kipróbálnom Attilának köszönhetően, még mikor az autó fejlesztések elején volt, kipróbáltam is, tényleg fenomenális dolog. De más az, amikor 190-en repülünk. Minden esetre, Attila, ha lesz idő, egyszer mondok, kibontjuk ezt a pályaversenyzést, jó? Nagyon szívesen. Képekkel, mindennel együtt, hogy a nézők is értsék, akkor tulajdonképpen pontosan miről is így van. Beszélsz, jó? Igen. Majd szabadon foglak. Köszönöm szépen. István, akkor az egyértelmű, ugye, akkor a gyarmati Ariellel közösen akkor versenyeztek 2014-ben, fel sem merült a váltás, külön út? Nem. Minket tényleg magánéletünk is összekött, tehát nagyon jobb barátok még magánéletben is. Hogy most mikor fog tudni beülni, mert jelenleg azért még vannak egészségügyi problémáim, tehát az kérdőjeles, de hogy legalább teszten, és akkor versenyen segítem őt, vagy milyen formában, de mellette fogok állni. Akkor lehet, hogy 2014 tavaszán, amikor kezdődik a szezon, igen, még nem még, még nem biztos, hogy akkor én ülök mellett az első egy-két versenyen. Így van. Jelenleg az évvégi Szilveszter Rallyn a régi navigátor, a Kocsis György fog neki navigálni, Gyuri. Uh-huh. Nagyon páros voltak ők régen is, úgyhogy várom, hogy azért a sellegeik száma most nekik gyarapodjon. Ne azt mondjam, hogy nekünk gyarapszik. Az is előfordulhat, hogy orvosok nem engednek már visszaülni? Van egy kedves doktornő ismerősöm, tehát ő azt mondta, hogy ezt el kéne felejtenem, de nekem pedig van a belső hangom, ami azt mondja, hogy azért valamilyen szinten én évekig elszoktam hozzá, hogy veszélyben élek. Neked van párod, ugye? Igen, jövőre házasodok. Mit szól mindehez? Hát nyugodtabb az életünk így, amilyen ülök be. Bukussak benn van a vitrénbe, szépen megvilágítva. Visszaenged? Lehet, hogy ultimátumot fogadnél ide. Hát, ez nagyon jó kérdés. Ezt szerintem őt kell megkérdezni. Őt kell legközelebb időltetni a helyemre. Attila beszél a pályaversenyzésről, pedig erről, hogy akkor milyen ezt megélni otthon. Igen. Vagy a pályák szélén. Téma ez egyébként otthon? Időnként fölmerül? Figyelj, inkább a versenyzésről beszélünk, mint erről még jelen pillanatban, mert még azért messze van a tavasz. Messze van a tavasz. Most van az, hogy mozoghatok, sportolok, tehát egyáltalán vissza kell lendülnöd abba. Egy ilyen autóban nem egyszerű ülni, tehát itt nagyon nagy erők hatnak rád. Igen. Tehát fizikálisan toppon kell lenned. Jó, egy nagyobb kategóriában, egy VRC-ben, ott még inkább.
de azért idő kell, hogy én is visszanyerjem a régi formámat. Tehát most kezdnek az edzések. Most hol tartasz körülbelül? A régi formáthoz képest hány százalékon állsz most? 20. Tudok fekvőtámaszt nyomni, és tudok felülést csinálni. Tehát ha azt mondom, akkor... Futás? Há, még nem. Inkább kezdek egy úszással, és az úszás után pedig akkor jön majd a futás, és visszatérek a boxedzéshez. Hát igen. Nem baj. Ugye lesz ennél jobb is, hogy szokták mondani. Így van. Jobb is legyen. Jó egészséget kívánok nektek, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mi köszönjük szépen. Így van, lehetőséget. További sportosat.